Sziasztok srácok, én Coca-Cola vagyok, és ebben a mai videóban, spoiler, Lilla beteg. De hát akkor kezdjük is el a mai videót. Na vége, itt vagyunk. Ja. Erre becsukódik az éjtajtó. Gyere Zoe. Megyek. Lilla drágám, mondtam, hogy gyere. Anya, nem tudok menni, nagyon fáj a fejem, és rosszul vagyok, és elnyingerem van. Úristen, kicsim. Pedig ma mentünk volna el meglátogatni azt a sulit, ahova járni szeretnél. Tudom, de nem bírom, nagyon rosszul vagyok. Elvigyünk a kórházba? Nem tudom. Szerintem igen. Bocsánat, kicsim, nem a kórházba, hanem az orvoshoz. Nyugi, anya, értettem. Figyelj, szerintem menjünk, jó? Kabátot vegyél fel. Jó. Istenem, szegénykém. Nagyon rosszul van. Igen. Nagyon rosszul van. El kellett vinni orvoshoz. Maradsz, vigyázol Zoéra, vagy jöttök velünk? Én szeretnénk veletek menni. Jól van, kicsim. Megvárjuk Lillát. Istenem, miért kell mindig betegnek lennem? Úgy utálom már. Most inkább megyek, hogy meg tudjon vizsgálni a doktor. Induljunk, anya. Jó van, kicsim. Menjünk. Elviszlek kocsival, vagyis négyeteket. Már nagyon rossz nekem ez így. Tudom, kicsim. Jaj, végre itt vagyunk. Nem vagyok így. Ülj le gyorsan, kicsim. Szólok a rendelőbe. Jó napot kívánok! Jó napot! Mivel segíthetek? A lányom nagyon rosszul van, és nem tudom, hogy egy orvoshoz jöttünk. Ó, nagyon sajnálom, ide hívjuk az orvost. Felhívom. Jó napot! Mit akartam mondani, hogy egy kislány nincs jól, és orvoshoz jött. Melyik orvos pontosan? A második emeleten van. Jó van, nagyon szépen köszönöm. Második emeleti Fríz orvos. Oké, köszönöm. Jönnek le. Köszönöm. Jönnek már, kicsim. Meg is jöttem. Ki lenne a paciens? Én vagyok. Jöjjön velem, már viszem is fel. Köszönöm. Önök is jöhetnek nyugodtan. Megjöttünk. Jöjjön csak velem. Jól van. Erre tessék. Jöjjön le oda. Jó napot kívánok, mi a probléma? Semmi, csak nagyon fáj a hasam. Egész nap hánytam, és nem vagyok jól. Szerintem te vagy elrontottad a gyomrodát, vagy valami vírus. Hozom is a szurit. Szurit? Már jól vagyok, köszönöm. Jaj, kicsim, félsz a szuritól? Nem, de hogy csukd be a szemed. 3, 2, 1. Ez nem is annyira fájt. Tudom, ez olyan szúri, ami nem annyira fáj, vagyis hogyha nem feszíted be a keredet. Nagyon szépen köszönöm. Valamit fel tetszik írni, valami gyógyszert, vagy bármi.
pillanat. Le kell fertőtleníteni a sebet. Kész is. Jobban vagy? Igen, köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Mehetsz le a szüleidhez. Köszönöm, viszlát. Erre tessék. Ó, tudom, merre kell menni, de köszönöm. Nem baj, hát még gyere utána. Megyünk is. Úristen, mi lehet a bajod, tesómnak? Nagyon félek. Mi is nyugi, kicsim. Semmi baj nem lesz, jó? Jó, kicsim, tényleg nem lesz semmi baj, nyugodj meg. Jó. Nagyon szépen. Köszönöm, hogy meggyógyított. Nagyon-nagyon szépen, szívesen, nagyon-nagyon. Tényleg. Köszönöm. Viszontlátásra. Szia anya, szia apa. Jól vagy, tesó, jól vagy. Ó, ennyire aggódtatok, értem. Igen, nagyon sírtam. Azt hittem, valami baj volt. Hát, ami azt jelenti, hogy tényleg baj volt, de csak elrontottam a gyomromat, azt mondta az orvos. Jaj, kicsikém, de örülök. Istenem. Hú, kicsim, én is nagyon örülök. Öleljetek meg. Családi ölelkezés. Na, anya, akkor most már mehetünk abba a suliba. Az a gond, hogy már sajnos bezárt. Ó. Nem baj, anya. Semmi gond, de játszótérre azért elmehetünk. Persze, mehetünk. Köszönöm, anya. Köszönöm. Amúgy is nem akarom, hogy szomorú legyek, kis tesó. Végre ideértünk, már nagyon vártam. Hoppá. Igen, kicsim, örülök. Végre a nyuci. Már nagyon vártam, csúszdászható, persze. Örülsz, tesó, építsünk várat. Jó. Úgy. Várjál, oda megyek. Te is gyere. Jó, de szép lesz. Jó. És már csak... Jó, ez kell még rá. Úgyni. De szép lett. Ugye, tesó? Így. Ezt rakjuk rá, mint ez lenne az zászló. Kisfiú, oda tudod adni? Persze. Jó, eltűnt, nem tudom hol van. Na srácok, ennyi lett volna a mai videó. Tetszett, lájkoljatok és iratkozzatok fel. Én Coca-Cola voltam. És ha szeretnétek hasonló tartalmakat, akkor csak jelezzétek. Sziasztok!